Nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket! A mai adásunkban egy olyan sportról beszélgetünk majd, amely második a világon népszerűségét tekintve. Ez persze lehet, hogy sokan meglepve konstatálnák, de a kriket az a labdarúgás után a világon a második legtöbbet nézett és legnépszerűbb sport, viszont Európában nincsenek igazán komoly hagyományai. Még ez sem biztos, hogy igaz, de mondjuk Európa kontinentális részén nincsenek komoly hagyományai. Nagy-Britannia és Anglia egészen más kategóriát képvisel. Alapvetően India, Pakisztán és Ausztrália adja még azt a három másik országot, amely miatt 1 milliárd fölötti követőtábora, rajongótábora van ennek a sportágnak. Én pedig Nagy Gábort köszöntöm nagy szeretettel, aki maga is kriket játékos a Dunamenti Kenguruk csapatában, és aki itt a következő pár percben egy picit segít majd nekem, hogy bemutassuk ezt a sportágot, meg egy picit népszerűsítsük, mert az biztos, hogy nem véletlen, hogyha egy sportágat több mint 1 milliárdan követnek világszerte, akkor annak kell, hogy legyen oka, viszont Magyarországon abszolút radar alatti a kriket, úgyhogy picit szerintem induljunk az alapoktól. Miért ennyire népszerű ez a sportág mondjuk Indiában és Pakisztánban, sőt akár Angliában, ami azért már kulturálisan nincs olyan messze Magyarországtól, és miért nincsenek szinte semmilyen hagyománya itt Közép-Európában? Sziasztok, köszönöm a meghívást. Ugye, ahogy említetted, a kriket az Angliából származik, illetve ott népszerű, az angol gyarmatosítók elindultak, és ez megmaradt így a történelem folyamán. Ahogy említetted, a népszerűségét tekintve Európa nagyon kezdetleges még ezen a téren, kivéve ugye Nagy-Britanniát. Talán azt mondhatom, hogy a kriket azért nem annyira népszerű még Európában, mert minden más sport megelőzi, és tulajdonképpen a mi célunk is, hogy népszerűsítjük a kriketet akár Magyarországon. Ugye a kriket Magyarországon a rendszerváltásig teljesen ismeretlen volt. Itt élő külföldiek, itt konzulok, itt dolgozó tanárok hozták be ezt a sportot, de szervezett formátumban 2007-ig nem létezett. 2007-ben alakult az első magyar bajnokság, és 2008-ban a mi csapatunk is, már a Dunamenti Kenguruk is részt vett a bajnokságban. Egy picit szerintem mindenki hajlamos beleesni abba a csapdába, hogy ha a kriketről beszélünk, akkor a baseballhoz viszonyítunk, mert a baseballt egy fokkal jobban ismerjük itt Magyarországon, itt a sporttelevízió képernyőjén is népszerű sportág a baseball. Arra foglak kérni, hogy egy picit a kriketnek a legegyszerűbb, legfontosabb szabályrendszerét ismertesd a nézőkkel, közben mutatunk is képeket, hogy mondjuk akár a baseballhoz viszonyítva miben tér el, mert a felszerelések mondjuk hasonlítanak, mert a játéknak egy bizonyos eleme hasonlít a baseballra. Rendben, tehát a baseball is a kriketből alakult ki, bár az amerikaiak ezzel nem feltétlenül értenek egyet. A kriket rövid szabályai, hogy 11 játékos játsza egyszerre, és az ellenfél csapatából az adott játékrészben 2 játékos megy fel ütni, és az ütőjátékosnak az a céljuk, hogy minél több pontot szerezzenek. Különböző formátumú bajnokságok vannak, attól függ, hogy 120 dobásból vagy 60 dobásból kell az ütőjátékosnak elérni a legtöbb pontot, és megvan, hogy az adott szabályos dobás hogy néz ki, és a 2 játékosnak, hogyha egymással helyet cserélnek, akkor az 1 pontot ér, hogy a kör alakú pályán játsszák, kb. A 120 átmérőjű kör alakú pálya, hogyha a pályán belül leér a labda, de kimegy, akkor az 4 pontot ér, ha körön kívül, mint a baseballból, hogy említetted, mintha egy home runt ütnének, az 6 pontot ér, és a 120 dobásból kell a legtöbb pontot felépíteni. És megvan, hogy milyen módon lehet kiejteni az ütőjátékost, ugyanúgy, mint a baseballba, tehát flyout-tal, tehát hogyha üti a játékos a labdát, és a levegőbe elkapják, akkor az automatikus kiesés, illetve a ütőjátékos mögött van a wicket, az a kapu, hogyha azt eltalálja a dobójátékos, akkor azonnal kiesik az ütőjátékos. És a baseball-al ellentétben itt már nincs lehetőség visszajönni az ütő sorrendbe. Tehát a dobójátékosnak az a cél, hogy minél kevesebb ponton tartsa az ütőjátékost, illetve hogy kiejtse. Ami borzasztó nehéz a kriket fogyasztásában, televíziós közvetítésében, hogy tud egy mérkőzés borzasztó hosszú is lenni. Ugye itt különböző formátumokat vezettek be az elmúlt évtizedekben annak érdekében, hogy fogyaszthatóbb legyen. Ugye van a 2020, amely már 3 órában maximalizálja a mérkőzések terjedelmét.
Mivel értesz egyet egyébként? Szóval melyik a kriketnek az a formátuma, ami a legélvezhetőbb verzió, mondjuk televíziós szempontból, ami miatt akár Magyarországon is fogyaszthatóbbá válhatna? Véleményem szerint a 20-20 erre a legalkalmasabb formátum, mivel hogy az időkorlát kb. 3-3 és fél óra. Ugye van az 50 óveres meccs, egy óver az 6 dobásból áll, és az kb. Olyan 8-9 órás mérkőzés szokott lenni. Ugye ez egy tévéközvetítésnek nagyon hosszú lenne. Nyilván ez a 8-9 óra ebédidővel, szünetekkel van. Illetve van a tesztmeccs, gyakorlatilag abból indult az egész kriket, az gyakorlatilag egy 5 napra limitált formátum, és az 2 inningből áll. Tehát az összes ütőjátékosnak kétszer ki kell esni, hogy véget érjen, de az is van, hogy tovább elhúzódott a régebbi időkben, és ezért limitálták 5 napra. De úgy szerintem a legideálisabb akár ez a 20-20, illetve a magyar bajnokságban is mi azt játsszuk az rövidített időformátum miatt. Ugye lesz majd az ECS European Cricket Series magyarországi állomása itt a következő hónapokban, ami szintén egy olyan esemény, amivel egy picit lehet népszerűsíteni Magyarországon is ezt a sportágat. Hol lesz, milyen versenysorozatról beszélgetünk, és kiknek ajánlanád, hol lehet megnézni, helyszínileg, úgyhogy ezekről mesélj egy picit, kérlek. A European Cricket Series 2020 a Szőlligeten kerül megrendezésre, egyébként ez Magyarország egyetlen egy kriketpályája. Az ECN az egy külföldi cég, aminek az a célja, hogy Európában népszerűsíteni a krikettet, támogatni, és ennek a közvetítés miatt rendkívül nagy ilyen presztízs jellege van, hogy ezen mi szereplünk, és egy 10 csapatos bajnokság lesz 2 csoportra osztva, 2 ötös csoportra osztva, és a 2 első helyezett fog tovább jutni a rájátszásra, és ez egy 10-es formátumú bajnokság, tehát egy nagyon rövid lesz, tehát egy ilyen dinamikus játék lesz, tehát 60 dobásból fog állni, és tehát abszolút ajánlom azoknak, akik szeretnék megismerni ezt a sportot, akik szeretik az ütősportot, vagy bármilyen sportot, amiben ütő és labda van. Véleményem szerint ez egy nagyon jó megismerése, reklámja a magyar kriketnek, mivel egy abszolút fejlődő sportról beszélünk, tehát mi a Dunamenti Kenguruk is az egyetlen egy kriket csapat vagyunk Magyarországon, a magyar játékosok játszanak. A többi 11 csapat az itt élő külföldiekből tevődik össze, ugye te is mondtad, indiaiakból, pakisztániakból, afganisztániakból, tehát mi a Dunamenti Kenguruk képviseljük úgymond a magyar kriket jövőjét ezen a tornán, illetve egy abszolút profi módon megszervezett tornáról van szó. Bocsánat, mennyire nehéz egyébként olyan csapattal versenyképesnek lenni itt Magyarországon, amiben csak magyarok vannak, szemben ugye indiaiakkal, pakisztániakkal, angolokkal, stb.? Nagyon nehéz, tehát abszolút föl van adva a lecke, ugye akár itt dolgozó indiaiakról vagy pakisztániakról is lehet szó, tehát ott Indiában minden erről szól, tehát az egyetlen egy sport kb. Amit játszanak. Tehát ott, ha valaki játszott a középiskolában, vagy bárhol, itt ő a legjobb játékos a magyar bajnokságban, tehát nagyon föl van adva a lecke. Ugye a másodosztályban is rendkívül nehéz meccsek vannak, rendkívül erősen dobnak, akár még itt a másodosztályban is van, aki 80-85 mérfölddel tud dobni. Itt a baseball-al ellentétben testre is jöhet a labda, tehát mondhatni akár ilyen ázsiai dobók ellen majdnem ilyen férfi próba is beállni ütésre, mert tényleg veszélyes sportról van szó. Ugye a labda az nagyon kemény, ahogy itt az asztalra ki vannak rakva, a kesztyű az párnázott, ugye van rajtunk egy úgynevezett pad, ez egy mondhatni ilyen sípcsontvédőnek, könyökvédő, alkarvédő, ugye sisak, ellentétben a baseball a rácsos sisak, hogy az arcot is védje, tehát nagyon nehéz ellenük jól játszani. De akár a tavalyi szezonban, vagy a tavalyi ECS tornán is voltak meglepő eredmények ellenük. Ugye ez a második szereplésünk ezen az ECS tornán. Még így zárásképpen ott van melletted egy ütő. Annyit mutass meg nekünk, kérlek, hogy egy baseballütőhöz képest miben tér el a kriketütő? Rendben, tehát ahogy mondtam, a baseball-al ellentétben itt nem fölülről ütünk, hanem inkább így alulról védjük a kaput, amit említettem az előbb, hogy nehogy eltalálja a dobójátékos, mert az automatikus kiesést eredményez. Tehát így alulvédjük, és a baseballütővel ellentétben ennek nagyobb a felülete, és talán egy kicsit hosszabb is.
de súlyra, meg ilyesmi ugyanilyen. Tehát itt mindig az a cél, hogy a kaput véd, hogy az adott dobásból a legtöbb pontot tud elérni. Utána a másik csapat következik, hogyha elérte a te pontszámodat, akkor úgy győznek. Szinte rejtély egyébként, hogy Európában miért nincsen nagyobb hagyománya ennek a sportágnak, de azért itt a sporttelevízióban mi baseballt sokat látunk, sokat nézünk, és azt hiszem, hogy töretlen, sőt egyre növekvő a népszerűsége az amerikai sportnak, akkor viszont akár még az sem elképzelhetetlen, hogy majd az angol kriketnek is Magyarországon is lesz egy komolyabb követőbázisa. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és bízunk benne, hogy azért volt olyan nézőnk, aki ezen kis beszélgetés hatására kilátogat majd Sződligetre. Úgyhogy reménykedünk benne, hogy mondjuk egy év múlva visszatérhetsz, és azzal az örömhírrel szolgálhatsz, hogy növekedett a kriket magyarországi népszerűsége. Köszönöm szépen. A kedves nézőinknek pedig köszönjük, hogy velünk tartottak, mindenkinek a legjobbakat, viszontlátásra!